Dávid, Dóri, Zsolti és Péter számot adjon mindarról a tudásról, amit az évek során együtt tanultunk Istenről, az ő csodálatos országáról, az akaratának cselekvéséről, Jézus Krisztus, a mi szabadságunk. Eljött az a nap, hogy itt ülnek az Egri Egyházközség templomában, előttetek és a gyülekezet színe előtt, és a mindenható látjuk réven, és számot adnak az ő tudásuk. Fogadjátok szeretettel őket, és legyetek tanúi az ő vizsgájának. Az igaz keresztény hitről azt tanítja hitvallásunk, hogy egyrészt Isten kijelentését igaznak tartó ismeret, másrészt Isten iránti bizalom. Ezért mielőtt most nyilvános hitvallást tennétek a gyülekezet színe előtt, adjátok bizonságát annak a tudásnak, hogy megismertétek református keresztény hitünk igazságait. A tanult KT alapján válaszoljatok nekem a következő kérdésre.